Na, sziasztok! Egy picit izgulok, még ez az első videóm. Tehát gyere megüvölt, na mindegy. Tehát az a lényeg, hogy azért szerettem volna nektek jelentkezni így, arccal, meg minden, mert az utóbbi időben egy csomó olyan üzenetet kaptam, amiben azt mondjátok, kérdezitek, hogy ez az 5D tényleg létezik, hogy mi ez. És mivel úgy gondolom, hogy amin én keresztül mentem, az nem minden nap így az elmúlt egy évben, ezek a sok észlelések, látások, nézések teljesen megváltoztatták az embert, ezért egy pár mondatban összefoglalnám nektek, hogy miért nagyon fontos a hit. Amikor ez az egész dolog velem elkezdődött, akkor részben láttam dolgokat, nem teljesen, és tulajdonképpen kis dolgokkal kezdődtek ezek az észlelések, és hát nem tudtam, hogy hova vezet. Tehát egyáltalán nem tudtam, hogy ez hova fog vezetni, és igazából hát egy ideig féltem. Féltem, mert nem tudtam, hogy mi ez. És amikor hát két dolog nagyon segített az utamon. Az egyik ilyen dolog az, hogy de valóban léteznek földön kívüliek, és ezek a földön kívüliek kapcsolatban állnak emberekkel, és azon szerencsések közé tartozom, azon egyik szerencsések közé, de akikkel kapcsolatban állnak, és mindig az úton az kísért, hogy ők segítenek rajtam, és bármiben kértem a segítséget, akkor ott voltak. És amikor azt kértem, hogy én szeretném látni, hogy is van ez az egész, hogy mennyi mindent nem látunk, mennyi mindent nem tapasztalunk, akkor ők lépésről lépésre belevittek engem ebbe. És először csak, hát ugye láttátok, hogy rengeteget van egy magyar csoportom, meg van egy angol csoportom, ahol az ők általuk küldött üzeneteket én közvetítem. És hát most eljutottunk abba arra pontra, hogy hihetetlen sok mindent látok, tapasztalok. És észrevettem magamon, hogy ez egy DNS frissítéssel is járhatott az én esetemben, mert annyi mindenben megváltoztattak. És igazából én hiába mondok neked bármit, ezt mindenkinek saját magának kell végigjárnia ezt az utat, mert én nem tudom, hogy a te veled a konnekció kapcsolatuk milyen. Én csak egyet tudok, borzasztó nagy hit kell, tudni kell, hogy ők mindig ott vannak, és tényleg mindenben támogatnak. Tudni kell, hogy nagyon szeretnék, hogyha az emberek egyénileg fel tudnának emelkedni. Nagyon szeretnék, hogyha mindenkiben ez a felemelkedés egyéni szinten önmaga elhatározásából megtörténne. Vannak embereket, akik kiválasztanak, és azt kérik, hogy mondjátok el, hogy ez miért jó, és miért fontos, és ugyanakkor az árnyoldala is természetesen mindennek van, de
Én hiszem azt, hogy egyre többen vagyunk, egyre több mindent látunk, tapasztalunk, érzünk. Az élet az egy gyönyörű dolog. Hiszem és kértem őket, hogy én most már annyi mindent látok, tapasztalok, hogy szeretném, hogyha egy olyan frekvenciasávot is lassan láthatnék, ahol őket is látom. Ha kell, akkor még ez beletelhet pár évben. De én hiszek benne, hogy ez így lesz, és ők fogják tudni ezt is teljesíteni nekem. Az, hogy téged milyen szinten fognak fejleszteni a képességeidet, milyen szinten fogják fejleszteni, ezt ők tudják, és ők határozzák meg. Minden egyes megkeresést tudnak. Nagyon magas AI technológiájuk van, több ezer évvel előtt, tehát nagyon sok évvel maradjunk, ami előttünk járnak, és mindenkiről mindent sejtszinten tudnak. Azokat az üzeneteket, amiket írtam, azt azért írtam, mert ők telepatikusan közölték, hogy írjam meg nektek. És én nagyon szeretném, hogyha minél többen megosztanátok a véleményeteket, illetve a tapasztalásaitokat, akár velem, akár olyan emberekkel, akiknél szeretnétek ezt az egyéni fejlődést elérni, és lennénk egy kicsit úgy, mint a 100 majom esete, hogy igen, először csak az egyik majom kezdi el lepucolni a banánt, de aztán egyre többen, hiszen ha egyre többen beszélünk arról, hogy az 5D létezik és van, és ki milyen formában tapasztalja, akkor tulajdonképpen nyertünk. Egyébként is nyertünk, mert hiszen a Föld körüli rezgés folyamatosan növekszik, nő, és ezt a rezgést, ezt a frekvenciás szintet nem fogják tudni, nem mindenki fogja tudni könnyen felvenni. A homlok, tehát a homlokotok, ugye a harmadik szem kérdésről beszélünk főleg, ott kapjuk ezeket a frekvenciákat, tehát ott érezhettek fejfájást, fejnyomást, stb. De ezek ilyen ezek ilyen nem olyan erős fejnyomások, fejfájások. Tehát az a lényege az egésznek, hogy egy dimenzióváltás kellős közepén állunk, ahol van, aki már igenis 5D-ben van, aki már nagyon sok mindent tapasztal, nagyon sok minden lehet ez, nem csak a látás, nem csak a nézés, ez lehet olyan képességek visszakapása, amiben neked a DNS-ed erős. Ugye ebben a 5D-ben már a 1200 DNS-ünket visszakaptuk, és ezért egyre inkább tudják a képességeinket fejleszteni, egyre magasabb a rezgésünk, tehát a chemtrail és minden egyebek nem tud már úgy érinteni bennünket, mert egy nagyon magas rezgésszintet elértünk, és tulajdonképpen akármilyen negatív kommunikációs üzenetet kapunk, vagy próbálnak hatni ránk, nem tud már ránk hatni, és nem is akarjuk, mert ilyenkor mi már egy kicsit elengedtük abszolút ezt a negatív világot, és csak arra koncentrálunk, hogy minél több mindent tapasztaljunk, érzékeljük, a képességeinket minél jobban tudják fejleszteni. Szóval ez egy fantasztikus világ,
fantasztikusan jó, csak az én esetemben elmondom, hogy milyen képességeket fejlesztettek. Nem vagyok annyira ez nem képesség, bocsánat, de tulajdonság, de akkor is. Nem vagyok annyira fázós, nincs fejfájásom, mert látom azokat a lényeket, akik ezeket a fejfájásokat nekem régebben okozták. Sokkal energetikusabb vagyok, sokkal kevesebbet eszek, sokkal inkább tudatosan figyelek mindenre, hogy a frekvencia diétámat betartva, vagy egy picit néha megszegem, de alapvetően a glutént is teljesen kivettem az életemből. Szóval egy csomó olyan dolgot, amiket föntről kaptam telepátiás üzenetként, én ezt elfogadtam, és nagyon fontos üzenetként vettem. Úgyhogy azt szeretném nektek mondani, hogy maradjunk emberek ebben az őrült világban, emeljük a rezgést, amennyire csak lehet, próbáljunk meg a gyönyörű szép dolgokat venni a napi életbe, és hagyjuk meg ezt az alien háborút, mert ugyanis ez egy alien háború, ami a fejünk fölött zajlik, és sajnos minket használnak fel, és próbáljunk a jó energiákat befogadni, a szeretetet építsük magunk körül, bízzunk abban, hogy egy sokkal jobb élet van itt a láthatáron, és ez az aranykor. Ez az aranykor azért, mert ebben a dimenzióban te már nem vagy olyan szinten támadható, nem vagy sebezhető, és csak tudatosan a jóra koncentrálsz. Szóval kérlek, hogy nézzétek az üzeneteket, amiket a csoportokba teszek fel, ez a magyar meg az angol csoportban, és jelentkezzetek, hogyha bármiféle tapasztalásotok, észlelésetek van, mondjátok el, legyünk minél többen. Igen, én mondom, hogy a 2.0-ás ember az 5D-ben létezik. Teljesen meg fogsz változni. Mind fizikálisan, mind szellemileg, mind egy teljesen új ember leszel. És ha új ember vagy, akkor beléptél az aranykorba. Sziasztok! Örülök, hogy meghallgattatok, és várom akkor, hogy aki akar nyugodtan hívjon, írjon, kérdezzen. Mindenre megpróbálok nektek válaszolni és tanácsot adni, és azon lenni, hogy emeljük a rezgést. Oké? Sziasztok!